Pripyati, Ukrán-Szovjet Szocialista Köztársaság. 1986. április 26-a. Kora hajnal. A levegő hideg, tiszta, és a tavasz illata keveredik a közeli fenyőerdők gyantás párájával. A város alszik. 50 000 ember pihen az otthonában, a modern szovjet építészet büszkeségeinek számító panelházakban, mit sem sejtve arról, hogy a világ, amelyet ismernek, a valóság, amelyben hisznek, perceken belül megszűnik létezni. Nem háború közeleg, nem ellenséges bombázók zúgása töri meg a csendet. A veszély nem kívülről érkezik, hanem belülről, a birodalom büszkeségének, a Vladimir Iljics Lenin atomerőműnek a szívéből. Ez a történet nem csupán egy robbanásról szól. Ez a történet arról a láthatatlan, de feltartóztathatatlan folyamatról szól, ahogy az emberi gőg, a félelem és a bürokratikus vakság együttesen létrehozott valamit, amit a természet sosem akart. Egy megszelídíthetetlen szörnyeteget. Lépjünk be a 4-es számú reaktor vezérlőtermébe. Az idő 1 óra 20 perc. A helyiségben a feszültség szinte tapintható. Sűrűbb, mint a cigarettafüst, amely kékes kötként lebeg a villódzó műszerfalak felett. Itt nincsenek ablakok. A külvilág nem létezik. Csak a számlálók, a kijelzők, a lámpák és a nyomtatók ritmikus kattogása jelzi a valóságot. De ez a valóság torz. A férfiak, akik itt állnak, fehér köpenyeikben, a tudomány és a technika papjaiként kimerültek, fáradtak. A szemek alatt sötét karikák húzódnak, az arcokon a stressz és a kialvatlanság barázdái mélyülnek el. Nem hősök ők ebben a pillanatban, és nem is gonosztevők, hanem egy hatalmas, merev és könyörtelen gépezet apró fogaskerekei, akik kétségbeesetten próbálnak megfelelni az elvárásoknak. A műszakot Alekszandr Akimov vezeti, egy lelkiismeretes, szabálykövető mérnök, aki hisz a rendszerben, hisz a technológiában, és mindenekelőtt hisz a parancsok szentségében. Mellette Leonid Toptov, a fiatal 25 éves vezető reaktor operatőr. A keze remeg, miközben a gombokat kezeli. Túl fiatal ehhez a felelősséghez, túl tapasztalatlan ahhoz, hogy ellent mondjon a feleteseinek, és túlságosan is tisztában van azzal, hogy valami nincs rendben. A reaktor, ez a hatalmas, grafittal és uránnal teli henger a lábuk alatt szeszélyesen viselkedik. Olyan, mint egy alvó óriás, akit rosszkor ébresztettek fel, és most zavartan, kiszámíthatatlanul reagál minden érintésre. De a teremben van még valaki. Anatorij Gyatlov, a főmérnök helyettes. Ő a hatalom megtestisítője ebben a zárt térben. Kemény, ellentmondást nem tűrő férfi, akinek a szava törvény. Gyatlov számára a reaktor nem egy veszélyes fizikai folyamat, hanem egy eszköz, amit engedelmességre kell bírni. A teszt, amit végre akarnak hajtani, már órák óta csúszik. Eredetileg nappal kellett volna megtörténnie, amikor a pihent, tapasztalt műszak dolgozott, és amikor a mérnökök feje tiszta volt. De a kijevi áramelosztó központ parancsára a tesztet elhalasztották. A gyáraknak szükségük volt az áramra a hónapvégi termelési kvóták teljesítéséhez. Így a sorsdöntő kísérlet a legrosszabb időpontra, az éjszakai műszakra maradt. Egy olyan csapatra, amely nem volt felkészülve a rendkívüli helyzetek kezelésére. A feladat elméletileg egyszerű volt. Szimulálni egy áramkimaradást, és megnézni, hogy a lassuló turbina mozgási energiája elegendő-e ahhoz, hogy 45 másodpercig működtesse a hűtőszivattyúkat, amíg a dízelgenerátorok beindulnak. Egy biztonsági teszt. Az irónia kegyetlen. Egy biztonsági rendszer ellenőrzése vezetett a világ legnagyobb nukleáris katasztrófájához. De ahhoz, hogy ezt a tesztet elvégezzék, a reaktor teljesítményét csökkenteniük kellett, és itt kezdődött a végzetes tánc a fizikával. Amikor a teljesítményt csökkenteni kezdték, a reaktor magjában felhalmozódott a xenon 135-ös izotópja. Ez a melléktermék, mint egy áthatatlan méreg, elnyelte a neutronokat és folytogatni kezdte a láncreakciót.
A teljesítmény zuhanni kezdett. Nem a tervezett szintre, hanem sokkal mélyebbre. Toptunov kétségbeszetten próbálta stabilizálni a rendszert, de a mutatók könyörtelenül lefelé kúztak. 30 megawatt, szinte a leállás határa. Egy atomerőműben a nulla teljesítmény nem nyugalmat jelent, hanem instabilitást, egy olyan állapotot, ahol a műszerek megbízhatatlanná válnak, és a fizikai törvények a vártnál hevesebben érvényesülnek. Ebben a pillanatban kell volna leállítaniuk mindent. A szabályzat egyértelmű volt. Ha a teljesítmény egy bizonyos szint alá esik, a reaktort azonnal le kell állítani, és 24 órát várni, amíg a xenon méreg lebomlik. Akimov tudta ezt. Toptunov érezte ezt. A józanész, a mérnöki becsület és az életösztön mind azt súgták. Állj meg! De Gyatlov nem engedte. Az ő elméjében nem a fizika, hanem a bürokrácia és a karrier dominált. A tesztet be kell fejezni, a jelentést meg kell írni, a parancsot teljesíteni kell. Emeljék meg a teljesítményt. Dörögte a hangja a csendes teremben. Egy parancs, amely ellentmondott a reaktor állapotának. Az operátorok haboztak. A félelem a felettesüktől és a félelem az atomtól összecsapott a lelkükben. De a szovjet rendszerben a felettes szava erősebb volt, mint az atommaghasadás ereje. Toptunov remegő kézzel elkezdte kihúzni a szabályozó rudakat. Ezek a bor-karbid rudak a reaktor fékei. Ha bent vannak, a reakció lassul. Ha kint vannak, a reakció gyorsul. Hogy ellenszúlyozzák a xenon mérgező hatását, egyre több és több rudat húztak ki. 15, 20, 30. A reaktor védelmi rendszere sikított volna, ha lett volna hangja, de a számítógép csak csendes kódokkal üzente. Veszély. A működési tartalék az úgynevezett ORM kritikus szintre csökkent. A szabályzat szerint legalább 15 rúdnak mindig bent kell lennie a zónában. Ők addig húzták őket, amíg már alig maradt valami, ami fékezhetné a folyamatot. A reaktor most már olyan volt, mint egy autó, amely 1000 kilométeres sebességgel szágult a szakadék felé, miközben a sofőrök nem a féket nyomják, hanem a gázpedált, és közben elvágták a fékvezetékeket is, mert nem csak a rudakat húzták ki. A teszt sikere érdekében, hogy a reaktor ne álljon le automatikusan a változó paraméterek miatt, a mérnökök sorra iktatták ki a vészleállító rendszereket. Kikapcsolták a vészhelyzeti hűtőrendszert, blokkolták a gőzlemálasztók jelzéseit, megvakították és megsüketítették a saját védelmüket. Azt hitték, ők irányítanak. Azt hitték, a gép engedelmeskedik. 1 óra 22 perckor a teljesítmény lassan emelkedni kezdett. 200 megawatt. Ez volt a cél. Stabilizálták a rendszert, vagy legalábbis ezt hitték. A valóságban a reaktor egy instabil, fortyogó katlan volt, ahol a hűtővíz már nem hűtött, hanem gőzzé válva tovább gyorsította a reakciót. Az RBMK reaktorok egyik végzetes tervezési hibája, a pozitív üregtényező most lépett működésbe. Ahogy a víz felforrt és gőbuborékok keletkeztek, a láncreakció nem lassult, hanem gyorsult. De a műszerek ezt még nem mutatták pontosan. A vezérlőteremben egy pillanatra megkönnyebbülés futott át. Sikerült, elérték a szintet, elkezdhetik a tesztet. Kint, a csillagos ég alatt a 4-es blokk kéménye némán merett az égre. A masszív betonfalak mögött azonban a pokol tüze kezdett éledezni. A reaktor aktív zónájában, ahol a hőmérséklet 1000 fok fölé emelkedett, az üzemanyagrudak kezdtek deformálódni. A grafit, amely a neutronok lassítására szolgált, izzott. A nyomás a csövekben, amelyek a hűtővizet szállították, lassan, de biztosan emelkedett, mint egy időzített bomba ketyegése. 1 óra 23 perc, 4 másodperc. Megkezdődött a kísérlet. Akimov lezárta a gőzt a turbinák felé. A generátorok lassulni kezdtek. A hűtőszivattyúk, amelyek a turbinák energiától függtek, szintén lassultak. Kevesebb víz áramlott a reaktorba, de a reaktor még mindig termelte a hőt, sőt, egyre többet. A víz, amely ott maradt, pillanatok alatt gőzzé változott. A gőz nem nyeli el a neutronokat úgy, mint a víz. A reakció elszabadult.
A vezérlőteremben a csendet hirtelen felváltotta a riasztók éles hangja. A teljesítményjelzők, amelyek eddig lustán mozogtak, hirtelen megindultak felfelé. Nem lassan, nem fokozatosan, hanem ugrásszerűen. Toptunov szere tágra nyílt a rémülettől. Azt kiáltotta, a teljesítmény nő, ellenőrizhetetlen. Akimov, aki eddig a parancsokat követte, most megértette, hogy valami végzetes hiba történt. A tekintete a nagy piros gombra tévedt a pulton, az AZ5-ös gombra, a vészleállító gombra. Ez volt az utolsó remény, a végső fék. Ha ezt megnyomják, minden szabályozó rúd, beleértve a vészhelyzetieket is, gravitációs úton visszahullik a magba, és megállítja a reakciót. De nem tudták, nem tudhatták, mert senki sem mondta el nekik, senki sem írta le a kézikönyvekben. Ez államtitok volt, a szovjet mérnöki csoda sötét titka. A szabályozó rudak vége nem borkarbidból készült, ami lassítja a reakciót, hanem grafitból. Grafitból, ami gyorsítja azt. Amikor a rudak elindulnak befelé, az első pillanatban nem fékeznek, hanem egy lökést adnak a reaktornak. Normális esetben ez nem számítana, de most, amikor a reaktor már a robbanás szélén egyensúlyozott, amikor instabil volt, mint egy kártyavár a viharban, ez a grafitvég nem a fék volt, hanem a detonátor. 1 óra 23 perc, 40 másodperc. Akimov odaugrott a pulthoz. A keze rácsapott az AZ5-ös gombra. Azt hitte, megmenti a helyzetet. Azt hitte, megállítja a katasztrófát. Valójában ő indította el a végítéletet. A rudak elindultak lefelé. Ambe Hanika nyögött. A grafit végek beértek a zónába. És abban a pillanatban a reaktor alsó részében a láncreakció olyan hevessé vált, hogy a teljesítmény a névleges érték 100-szorosára úrott. Nem 200 megawatt, nem 3000, hanem 35 000 megawatt, vagy talán még több. Felfoghatatlan energia szabadult fel a másodperc töredéke alatt. A hőmérséklet a magban elérte a 4000 Celsius fokot. Az üzemanyagrudak elpárologtak. A hűtővízcsövek szétrobbantak. A gőznyomás olyan hatalmasra nőtt, hogy a reaktor 1000 tonnás biológiai pajzsa, a felső fedél, amelyet úgy terveztek, hogy mindennek ellenálljon, felemelkedett a levegőbe, mint egy érme, amit feldobnak. A levegő beszívódott a forró grafit közé. Oxigén és hidrogén találkozott a pokoli hőségben. Kint a Pripyati folyópartján horgászó férfiak csak egy tompa dörrenést hallottak. Felnéztek, és látták, ahogy a 4-es blokk teteje megemelkedik, majd lángok és törmelék lövel ki az éjszakai égboltra. Nem tűzi játék volt. Izzó grafittömbök, sugárzó fűtőelem darabok repültek szét, halálos esőként hullva az erőmű tetejére és a környékre. A csendes éjszakát egy természetellenes fény hasította ketté. Egy kékes-lilás fénysugár, az ionizált levegő fénye, amely egyenesen az ég felé mutatott, mint egy felkiáltójel, jelezve az emberiség történelmének új korszakát. De bent a vezérlőteremben még mindig nem értették. A falak megremegtek, a por hullani kezdett a mennyezetről. A fények kialudtak, majd a vészvilágítás sárgás fénye vette át az uralmat. A műszerek megbolondultak. A kijelzők irreális értékeket mutattak, vagy egyszerűen sötétek maradtak. Gyatlov, Akimov és Toptunov egymásra néztek. A fülükben csengett a robbanás hangja, de az elméjük megtagadta a valóságot. Ez csak a tartály volt, gondolták. A vészhelyzeti tartály robbant fel. A reaktor épp. A reaktornak épnek kell lennie. Ez volt az első hazugság, amit saját maguknak mondtak, és ami a következő órákban, napokban meghatározta a világ sorsát. Nem menekültek el, nem hívták a családjukat. Ehelyett mérnökökként próbálták megoldani a megoldhatatlant. Akimov utasítást adott a hűtővíz szivattyúzására a reaktorba. Hűteni kell a magot, kiáltotta. De nem volt már mag. Nem volt mit hűteni. A víz, amit a romok közé pumpáltak, csak terjesztette a szennyezést. Mosta ki a radioaktív izotópokat a pincékbe és a talajba. Kiküldték a gyakornokokat, hogy nézzék meg a reaktortermet. Azokat a fiatal fiúkat, akik csak tanulni jöttek. Ők voltak az elsők, akik belenéztek a nyitott reaktorba, az izzó kráterbe,
és azonnal megkapták a halálos dózist. Amikor visszatértek, arcuk már vörös volt a sugárzástól, mint akiket a nap égetett meg, és remegő hangon jelentették: nincs ott semmi. A reaktor eltűnt. Gyatlov üvöltött velük. Félrebeszéltek. A reaktor nem tűnhet el. A tagadás pszichológiája erősebb volt, mint a szemtanúk beszámolója. Az emberi elme képtelen volt feldolgozni a tényt, hogy az a technológia, amit tévedhetetlennek hittek, nem csak elromlott, hanem megsemmisült. A telefonvonalak izzani kezdtek. Jelentéseket kellett küldeni Moszkvába. De mit jelentsenek? Azt, hogy felrobbantották a Szovjetunió büszkeségét, vagy azt, amit hinni akartak, hogy tűz van, de a reaktor épp. A döntés, amit ekkor hoztak, a félelem szülte döntés, milliók életét veszélyeztette. Azt jelentették, a helyzet ellenőrzés alatt áll. A sugárzás szintje normális határokon belül van. De a sugárzás nem ismer határokat, és nem ismeri a pártfegyelmet sem. A láthatatlan részecskék, a cézium, a jód, a sztroncium már szálltak a széllel. Észak felé, Fehér Oroszország felé, Európa felé. Miközben a vezérlőteremben a mérnökök a térképeket böngészték és a hibás műszereket ütögették, a tűzoltók már úton voltak. Vladimir Pravik hadnagy és csapata látta a lángokat. Nem tudták, hogy ez nem egy egyszerű tetőtűz. Nem tudták, hogy a törmelék, amit a csizmájukkal félretolnak, sugárzó grafit. Nem viseltek védőruhát, csak vászonkabátot és sisakot. Hősiesen, kötelességtudóan indultak a halálba, azt híve, hogy csak a munkájukat végzik. A parancsnoki lánc minden szintjén ugyanaz a minta ismétlődött meg. A hírnököt elhallgattatták, a rossz hírt kozmetikázták, a felelősséget hárították. Az erőmű igazgatója Viktor Bryuhanov, akit felébresztették álmából, hitetlenkedve nézte a távolból a füstölgő romokat, és mégis azt jelentette a feletteseinek: baleset történt, de a sugárzás nem veszélyes. A doziméterek, amelyekkel mérni próbáltak, kiakadtak. A skálájuk csak 1000 mikroröntgenig mért. A valós sugárzás ennek a milliószorosa volt. 15 000 röntgen óránként. De mivel a műszer a maximumot, az 1000-et mutatta, ők ezt jelentették: 1000 mikroröntgen. Nem jó, de nem tragikus. Így telt el az első óra. A legkritikusabb óra. Amikor Pripját lakosságát figyelmeztetni lehetett volna. Amikor a gyerekeket ki lehetett volna hozni az ágyból. Amikor a jódtablettákat kioszthatták volna. Ehelyett a város tovább aludt. A szél a nyitott ablakokon keresztül behordta a radioaktív port a gyerekszobákba, a konyhákba, a tüdőkbe. A csernobili katasztrófa nem csak a technológia kudarca volt. Nem csak arról szólt, hogy a grafitrudak hogyan viselkednek, vagy hogy a xenon hogyan mérgezi a reaktort. Ez az emberi természet kudarca volt. A félelemé, hogy elismerjük a hibát. A rendszeré, amely nem tűrte a kudarcot. És a csendé, amely gyilkosabb volt, mint maga a robbanás. Ahogy a hajnal közeledett, a nap első sugarai megvilágították a pusztítást. A füstoszlop fekete kígyóként tekergett az ég felé. A grafit még mindig égett, és a tűzoltók, akik az első vonalban küzdöttek, már kezdték érezni a sugárbetegség első tüneteit. A fémes ízt a szájban, a hányingert, a bőrük barnulását, amit ők nukleáris barnaságnak hívtak. De még mindig nem volt evakuálás. Még mindig nem volt beismerés. A világ többi része még mindig nem tudta, hogy a Szovjetunió közepén kinyílt a pokol kapuja. Az információ, az igazság karanténba volt zárva, szigorúbban őrizve, mint bármelyik államtitok. De a sugárzást nem lehetett falattal megállítani. A robbanás fülsiketítő morajlása után beálló csend nem a béke hírnöke volt, hanem egy láthatatlan, gyilkos ítélet kezdete. A 4-es számú reaktorcsarnok helyén tátongó kráterből nem csak füst és lángok törtek az ég felé, hanem az atommag feltépett belsejének halálos lehezte is. A levegőben keringő por íze fémes volt, savanykás és baljós, megülve a nyelveken és a tüdőkben. Az elsőként kiérkező tűzoltók, köztük Vaszili Ignatjenko és bajtársai a kötelességtudat páncéljában rohantak a lángok közé. Nem tudták, hogy a törmelék, amit a csizmájukkal félretolnak, nem egyszerűen égett beton, hanem a reaktormagból kirepült, erősen sugárzó grafit.
Védőfelszerelés nélkül ingújban küzdöttek a lehetetlennel, miközben a testük minden sejtjét bombázta a neutronok és gammasugarak láthatatlan zápora. Ők voltak az elsők, akik az életüket adták egy olyan ellenséggel szemben, amelyet nem láthattak és nem érinthettek meg anélkül, hogy alá ne írták volna saját halálos ítéletüket. Eközben az erőmű bunkerében, vastag betonfalak mögött az emberi elme védekező mechanizmusa makacsul tagadta a valóságot. Anatolij Gyátlov és az üzemvezetése a műszerek kiakadt mutatóit hibának vélte, a rémült jelentéseket pedig pánikkeltésnek minősítette. A rendszer, amely a tévedhetetlenség illúziójára épült, nem engedhette meg magának a felismerést, hogy a szovjet technológia büszkesége, az RBMK reaktor nem csak meghibásodott, hanem megsemmisült. A parancsnoki lánc minden szintjén a felelősség elhárítása és a tények kozmetikázása zajlott, miközben a sugárzás felhője már átlépte a határokat, és a szél csendesen vitte a halált észak felé. Ez a késlekedés, ez a bürokratikus bénulság volt a katasztrófa második, talán még végzetesebb robbanása. Pripyat városa másnap reggel úgy ébredt, mintha mi sem történt volna. A szombati napfényben gyerekek játszottak a homokozókban, esküvőket tartottak, és családok sétáltak a folyóparton, miközben a sugárzási szint már 1000-szerese volt a megengeletnek. A város felett lebegő láthatatlan veszélyt csak a katonai helikopterek zaja jelezte, amelyek homokot, olmot és bort szórtak a nyitott reaktor ízótorkába. 36 órának kellett eltelnie, mire a hangos bemondók recsegő hangja megtörte a étköznapok nyugalmát. Az evakuálási parancs higgadt volt és megtévesztő. Csak a legszükségesebb iratokat és élelmet kérték, azt ígérve, hogy 3 nap múlva mindenki visszatérhet. Az 1200 autóbusz végeláthatatlan sora, amely elindult Kijev felé, valójában egy szellemvárost hagyott maga mögött. A lakásokban ott maradtak a megterített asztalok, a nyitott könyvek, a félig megírt levelek. Egy egész korszak pillanatképe, amely örökre megdermedt az időben. A katasztrófa elhárítása a Szovjetunió történetének legnagyobb mozgósításává vált. Bányászok érkeztek Túlából, hogy puszta kézzel ássanak alagutat a reaktor alá, megakadályozva a zónaolvadék talajvízbe jutását, tudván, hogy minden lapátolással az életükből veszítenek el éveket. A tetőn, ahol a sugárzás szintje olyan magas volt, hogy a távirányítású német és japán robotok áramkörei azonnal megsültek, emberek vették át a gépek helyét. Ők voltak a biorobotok, ólomköpenyekbe öltözött kiskatonák és önkéntesek, akiknek mindössze 90 másodpercük volt arra, hogy kifussanak a tetőre, lapátoljanak egyet a sugárzó törmelékből és visszameneküljenek. Ez a 90 másodperc volt az ára annak, hogy a világ többi része biztonságban alhasson. A szarkofág, ez a gigantikus beton és acél síremlék végül ráépült a romokra, magába zárva a szörnyeteget. De a csendet, amit a hatalom kényszerítette a társadalomra, már nem lehetett visszaállítani. A vizsgálatok során lassan és fájdalmasan tárult fel az igazság. Nem csupán a kezelők hibáztak azon a végzetes éjszakán. A reaktor tervezési hibái, a biztonsági rudak grafit végei és a költséghatékonyság oltárán feláldozott biztonsági protokollok mind hozzájárultak a tragédiához. Valeri Legaszov akadémikus, aki a helyszínen szembesült a pusztítás mértékével, megértette, hogy Csernobil nem csupán ipari baleset, hanem egy morális csőd következménye. A hazugságok, a félelem és a felsőbb utasításoknak való vakengedelmeskedés kultúrája hozta létre azt a helyzetet, ahol a katasztrófa elkerülhetetlenné vált. A bírósági tárgyalásokon elítélték a felelősöket, de a valódi bűnös a rendszer arroganciája, amely azt hitte, uralhatja a természet erőit anélkül, hogy tisztelni azokat, érinthetetlen maradt a vádlottak padján. Ma a zóna csendes. Az erdők lassan visszahódítják a betont, a fák gyökerei áttörik az aszfaltot, és a vadvilág birtokba veszi az elhagyott tereket. De ez a csend megtévesztő. A szarkofág mélyén az olvadt fűtőanyag még mindig ott izzik, és évezredekig veszélyes marad.
Csernobil örökre megváltoztatta az emberiség viszonyát az atomenergiához és az igazsághoz. Megtanította nekünk, hogy a technológiai fejlődés nem mentesít minket a felelősség alól, és hogy a valóságot nem lehet rendeletekkel megváltoztatni. Az áldozatok emléke nem a márványtáblákban él igazán, hanem abban a keserű tudásban, amit ránk hagytak örökségül. Minden elhallgatott hiba, minden eltitkolt kockázat kamatostul követeli vissza az árát, amikor a természet végül benyújtja a számlát. A hazugság minden egyes szabályért valaki valahol az életével fizetett.